Sziasztok! Sziasztok! Ma valami egészen elképesztő lehetőség nyílt meg előttünk, ugyanis van két olyan berendezés, ami nem fogjátok kitalálni, micsoda? De szerintem 2 router lesz az. Valószínűleg. Sok-sok nagy interfésszel. Csúnya nagy barna dobozokban, tehát gondolom, hogy ebből rögtön a márkát is kitaláltátok. Nagyon régóta várjuk őket. És nagyon nagyok a dobozok is, úgyhogy most felszenvedjük őket ide az asztalra. Tadám! Mi lehet ő? Az szerintem valamilyen 100 gigás interfésszel rendelkező Mikrotik router. Nekem csak egy kisebb jutott, ebben csak a maximum 10 gigás interfészek vannak. Nézzünk bele a dobozokba. Mit tudunk mondani ezekről a dobozokról? Legelőször is ugye már látjuk rajta a nagyon klassz lett népi mutémumokat, de még sajnos mindig a régi Mikrotik logó szerepel rajta, nem pedig ez a hatszöges, kockás új modell, amiről az Artur nevű ember rengeteget beszélt nemrég a Mikrotiknál. Hát nem tudom, mivel kezdjük, bontsuk ki. A kibontás se volt egyszerű. Képzeljétek, a 2216-os úgy érkezett, hogy 2 dobozban van benne rögtön. Nem bízzák a véletlenre. Letörjünk össze egy viszonylag drága. Ugye ő lett most a Mikrotik zászlós hajója. Ez a legerősebb router, ami kapható a kínálatban jelenleg. Lecseréli a már jól ismert 1072-es szériát, amit azért valljuk be, hogy ideje volt már egy kicsit frissíteni. Az is 2 dobozban volt. Egyrészt az interfész képességek miatt, másrészt ugye azt látjuk, hogy a Mikrotik kezd ARM architektúrára átállni. Ezek az igazán combos eszközök, amik megmutatják, hogy mire képes ez az architektúra, és azt hiszem, hogy egy kicsit felkavarják ezt az állóvizet, ami itt a Tilerák kapcsán kialakult. Abszolút. Tehát a Tilera esetében arra emlékezhetünk, hogy ilyen nagyon-nagyon sok magunk volt egy CPU-ban, de azok a magok önmagukban nem voltak túlságosan izmosak, tehát amikor tipikusan a klasszikus RouterOS 6 esetén nekiugrott valamilyen komolyabb task, adott esetben egy BGP támla újraszámolás, akkor bizony elég hosszasan kellett várogatni arra, hogy egy mag végezzen vele. Ugyanezekkel ezekkel az ARM magokkal már sokkal könnyedében megy, akár még RouterOS V6 mellett is. Természetesen a RouterOS V7, ami meg ugye képes ezeknek az eszközöknek a magjainak a kicsit összetettebb használatára is, tehát egyes taskok azok adott esetben több magot is igénybe tudnak venni, lényegesen jobb eredményt érnek el. Nézzük meg, mi van a dobozokon. Hiszen érdekes egy kicsit áttanulmányozni a mással hangzó torlódást, ami az eszköz típusazonosítójában fedezhető fel. Ugye egy CCR 2216-osról van szó, 1G, 12X-es és 2XQ. Szóval mi is izgalmas nekünk ezen a címkén? Az XQ, a 2XQ, a 2 darab 100 gigás interfész. Ennek nagyon örülünk. Azért ez egy hatalmas nagy erőlépés volt a Mikrotik esetében is. Valamikor már néhány, hát lehet mondani, szerintem 1-1,5 éve azért már benne volt a levegőben, hogy lesz itt bizony nem sokára 100 gigás Mikrotik termék, hát lehet, hogy 2 év is volt. Ugye megjelentek mindenféle a pletykák ott a fórumon, egyik közülük az ugye egy ilyen insider joke volt a Mikrotik részéről, amikor ott az Ethernet over Water nevű mutatványt próbálták demózni, hogy ott akár több 10 fölötti 100 gigás interfészis lehet egy routeren, de itt van egy kézzelfogható eszköz, amivel vele tudunk rúgni egy QSFP28 formfaktorú 100 gigás interfészt, amiről ugye természetesen el kell mondani, hogy azért az sem ingyen lesz, tehát önmagában a routernek az ára az nagyon, nagyon barátságosnak tűnik, hiszen egy $3000 alatti routerről beszélünk, ha ezt összehasonlítjuk a 1072-esnek a pozíciójával, ez még effektíve olcsóbb is, mint a 1072-es volt. Sőt, ha más gyártóknak a termékeit megnézzük, ami hasonló interfész kiosztással rendelkeznek, akkor meg pláne nagyon olcsó. Hát a Mikrotik maradt abban az érában, hogy megfizethető áron korszerű technológiát hoz elénk, és ugye elkezdtünk végre rendes network szilikonokat találni és használni ezeken az eszközökön. Úgyhogy nagyon meleg ez a doboz. Lassan nézzünk bele, hogy mit találunk odabent. A szokásos hajtogatós, kapunk ajándékba egy táblát. Használt útmutató, azt hiszem, hogy erre senkinek nincs szüksége. Komoly mérete van neki, tehát a megszokott ilyen kis routerboldok helyett itt már egy ilyen egész kis harmonikát kapunk. Fülecskék és egy tápkábel. Egy? 2-nek kellene lennie.
Azt gondolom másik oldalon ez becsomagolva, igen. és még fülecskék, és még tápkábel. Ugye számítunk rá, hogy egy ilyen teljesítményű és ilyen megbízhatóságú eszközt azt nem egy táppal üzemeltetünk. Ráadásul hot webtáp. Ráadásul hot web táppal. Nem szeretném még most az elején összetörni. És azt hiszem, igen. meg is szabadítottuk. Ez egy szép darab, hogy lehessen érezni, hogy mennyiben különbözik a megszokott dolgoktól. Igen, a 1072-es formfaktorát láthatjuk ismételten, tehát a megszokott ilyen relatív, 20-25 cm mély Mikrotik routerekhez képest ez már egy ilyen terjedelmes méretű eszköz, amiről beszélünk. Az elején rengeteg dugó, a két menő 100 gigás port, a hátulján pedig sok ventilátor és a tápegységek. Itt ugye minden dolog hotweb-elhető, tehát menet közben kvázi limitáltan azért szét tudjuk szedni az eszközt, és az esetleges ilyen meghibásodó komponensek legalábbis egyesével kicserélhető. Egy ilyen nagy értékű routernél örülünk annak, ha a tápegységeket menet közben is ki tudjuk cserélni. Egyrészt nyilván ez a hálózatunknak valahol a core részén fog működni, és azért a core-ban nem szeretjük azért a BGP hirdetéseinket megállítani, vagy a nagy áteresztő képességű szűrőinket, csak mert éppen egy tápegységet ki kell cserélnünk, vagy mondjuk egy megszorult ilyen kis ventilátort. Ugye a ventilátorokat is egyesével ki lehet szedegetni. Hírlevelekből bizonyára láttátok, hogy ventilátorokat is értékesít most már a Mikrotik hozzá külön. Úgyhogy van eszköz is, amire kicseréljük. Nem kell egy másik routert vásárolni. Ráadásul bizonyára azt is olvastátok már, vagy láttátok a korábbi közleményekből, hogy a tápegységek tekintetében kompatibilisek maradtunk a 1072-es szériával. Egy kicsit nézzük azért meg az előlapját is az eszköznek. Hát ugye nagyon nagy csodákra nem számíthatunk. Van nekünk egy megszokott soros konzolunk, amit ugye az elmúlt 20 évben felnőtt hálózatos emberek mind szeretnek, hiszen ott tudják, hogy mi történik ténylegesen az eszközzel. Van mellette egy giga Ethernet, rezes giga Ethernet portunk. Hát azt szerintem itt semmiképpen nem várhatjuk el, hogy ezt az eszközt ezen PoE-val tudjuk tápolni. Viszont ez helyreállításhoz, tehát bármi problémánk van a router-OS-sel, az 1 gigás port lesz az a bootport, amin keresztül ugye netinstallálóra tudjuk installálni rajta az operációs rendszert. Az összes többi, ez az 1 gigás port természetesen közvetlenül a CPU-ra megy, az összes többi port az pedig egy előtét holmira, egy Marvell programozható switch chipre megy rá. Érdekesség, hogy a két routerrel készültünk mára, el is spoilerezhetjük, azt hiszem, hogy mi a másik. Ő egy 2116-os, 22 vagy 2116-os, nagyon hasonló a modellszám. Ugye a két router tulajdonképpen egy tőről fakad, hiszen ugyanazt a CPU-t építették mindkettőbe, ugyanúgy 16 GB memóriáról beszélünk, ugyanúgy 128 MB-nyi NAND áll rendelkezésünkre a router OS és a konfigurációtároláshoz. Mindössze két nagy különbség van a berendezések között. Az egyiket rögtön látni fogjátok, amint Attila megfordítja a routert. Sokkal kisebb. Sokkal kisebb. És Fix. beépített tápegységek, ugyan itt is két tápegység, de beépített ventilátorok, tehát nyilván ezt a routert le kell állítanunk majd egy esetleges szervizeléshez. Mit látunk? Ugye klasszikusan, ha erre ránézünk, akkor beugorhat egy csomó embernek a 2004-es sorozatnak valamilyen router, ami nagyon-nagyon hasonlított ehhez, van valami sok 10 gigás SFP vagy... barlang. Így van, illetve van néhány rezes portunk, ami szintén gigás sebességre képes, és itt az elkerülhetetlen konzol és management gigabit Ethernet kombináció. A másik nagyon nagy különbség pedig a beépített switch CPU. Tehát hiába ugyanazzal az AVS processzorral dolgozunk, mellette a 22-es szériában egy nagyon komoly preszteráról beszélünk, a 85-24-esről, míg a kisebbik testvér esetében egy kicsit gyengébb képességű. Ennek ellenére a cég azt állítja, hogy ott is hamarosan Layer 3-as offloadingot fogunk kapni. Nyilván itt ugye a kisebb CPU-t, a kisebb switch chipet, azt semmi más nem indokolja, mint hogy alapvetően kisebb interfészek vannak rákötve. Tehát
effektíve, ha jól emlékszem, ebben a kivezetett portok és a mögötte lévő a Gravitron CPU-nak a forwarding képességei az többé-kevésbé egy szinten vannak, még itt az igazi kicket azt maga a programozható switch chip teszi hozzá, így van. Nekem meglepetés volt, megnéztem a két eszköznek a sávszélesség teszt táblázatát, amit maga a Mikrotik ad, és arra számítottam, hogy bizonyos tesztekben közel azonosnak kellene lennie, és nem. És gyanítom azért nem, mert annyira sokat tesz hozzá a beépített switch chip, illetve az abból származó különbség, hogy bizonyos folyamatok nyilván nem érik el a CPU-t, és nyilván azok a tesztek, amik kifejezetten fast pass-ben vagy fast forwarding képességek bevonásával működnek, azokat támogatja ez a networking szilikon. Úgyhogy bődöltes különbség volt, hogy 4-szeres előny van a nagyobb testvér javára. Így van. Tehát kaptunk egy nagyon jó, modern ARM64-es CPU-t ARMv8-as magokkal, nagy teljesítménnyel, elég sok memóriával, és még ugye az is nagyon jó ebben az eszközben, amiről nem beszéltünk, hogy a 128 GB beépített, 128 MB beépített a flash storage mellett még van egy M2-es slotunk, ahova belerakhatunk egy darab solid state eszközt, egy SSD-t. És mit ér egy unboxing videó anélkül, hogy a kupakját is levennénk az eszközöknek? Semmit, úgyhogy megnézzük. Elég uncsi belülről, ugye? Egy nagy szélterelő. Így van, szélterelő, amit most én levennék, hogyha nem lenne az is lecsavarozva. Két csavar, ahhoz hoztam a kisebbik csavarozót. Én csaltam, mert én megnéztem előtte, hogy milyen csavarozók valók hozzá. Lehet látni, hogy egyébként én itt legalább látom, hogy itt még van egy fan header, tehát még plusz egy ventilátort be lehet tenni ide a helyre, majd a közelképen fogjuk látni, hogy lehet látni, hogy a cserélhető tápok azok hát elég körülményesen cserélhetők, jelentős mennyiségű csavar eltávolításával, és elég sok a csatlakozó kihúzgálásával. Na nézzünk akkor bele, mit látunk, van egy szép kis hárfa, hűtőborda, a fan csatlakozók, ez a pár SFP plusz socket, és akkor valahol itt kéne lennie, így van, itt is van a vezetékek alatt egy M2-es, hát ezt szerintem majd a közelképen fogjuk tudni igazából megmutatni, egy M2-es SSD slot, ahova teljesen szabadon tudunk behelyezni egészen kicsi méretűtől, tehát azt hiszem az 42 mm-estől egészen nagy méretűig, tehát még a PC-kben megszokott 80 mm-es fölötti méretű SSD-t is, aminek ugye az az előnye, hogy akkor akár tudunk rá mindenféle rögzítési pont is. Konténereket pakolgatni. Hát ezeket a rögzítési pontokat természetesen át lehet helyezni, de az már egy elég körülményes feladat, hiszen az egész baseboardot ki kell venni a helyéről, és akkor utána a hátsó csavarokat megengedve lehet ezeket a kis standoffokat közelebb hozni. Hát kb. Ennyi. Még érdemes megmutatni a szokásos aranyszínű Mikrotik logót, az én személyes kedvencemet közvetlenül a típusjelzés fölött, ami szintén rajta van, meg néhány betöltetlen header, amit a fene se tudja, mire szerettek volna használni, de Isten igazából olyan nagyon-nagyon sok hiányzó alkatrészt nem találunk rajta. Az egyik kedvencem, ha már a hiányzó alkatrészek vizé nevezünk, itt van egy levakolt nyílás, ami ki van vágva a router elején, ez egy normál méretű USB-nek lenne a helye. Nem tudjuk, a költő milyen szerepet szánt neki, viszont a nyákra is oda tervezte a másik oldalát, tehát elképzelhető, hogy ebből látunk ilyet. Így van. Nézzük meg a testvérét, ő lehet, hogy izgalmasabb egy kicsit. Ha emlékszel az 5009-es esetén, a szétnyitása az eszköznek az egy kicsit körülményesebb, ilyen érdekes módon. Nagyon masszív fémház, igen. Igen, és ott eltávoztak bizonyos alkatrésztek a baseboardról, de ezt hál' Istennek nem befolyásolta az eszköznek a működését. Itt a ventilátorunk. Itt látni egy fénycsatornát, tehát ez valamilyen visszajelző fény lesz az alaplapról, gondolom a ventilátor üzemképességének, vagy LED. Valamilyen diagnosztikai LED-nek a visszajelző fénycsatornája lehet. Nagyon könnyű volt eltávolítani. Egy csavar. Könnyen kijött a helyről, és akkor nézzünk egy tápot. És egy kicsit érdemes előtte meglazítani. Kis rugós csavar. És már jön is. Nagyon kis kompakt megoldás, de hát láttunk már hasonló tápot, beépített integrált ventilátorral. Én közben elkezdem szétszerelni. És akkor jöhet a tadá.
ugye szép nagy műanyag takaró alatt elbújik valahol egy router. És a műanyag takarót sem egyszerű levenni, mert a műanyag takarót még további fém dolgok tartják a helyén, amik, ha jól látom, a ház oldalához is vannak csavarozgatva. Azért azt lehet látni, hogy maga a baseboard az így eléggé lazára van hagyva. Nagyon érdekes, nagyon-nagyon érdekes, de itt bizony található 2 darab SATA csatlakozó az alaplapon. Ami, hát azért mindenképpen érdekes dolog. 2 darab olyan SATA csatlakozó, amiben ilyen SATA diszkon modul dolgokat lehet bedugni, tehát egy SATA tápegység is, tápcsatlakozó is van, és egy SATA adatcsatlakozó, valószínűleg SATA 3-as csatlakozó. Ez amiatt lehet, mert a CPU-n eleve rajta van ez a dolog, és gondolom a nyáktervező úgy gondolta, hogy ha már ott van a CPU-n, akkor egyszerűen vezessük ki. Szintén, itt aztán rengeteg SSD-nek van helyünk, van 2 mini PCI Express M2-es SSD slot. Ide már csak a rövidebb SSD-ket tudjuk betenni, tehát maximum 80 mm-es 2280-as SSD-t tudunk betenni, illetve azoknak a kisebb változatait. Természetesen hasonló módon ilyen plusz standoffokat kell bedugdosni, hogyha a kisebb SSD-ket szeretnénk betenni, de hát miért tenném be olyan kisebb SSD-t, úgyis olyan nehéz őket megtalálni a neten. Nagyon-nagyon más, nem. Egy lényegesen letisztultabb tápellátási kialakítást látunk, ahogy satszolom, szerintem ugyanúgy 12 voltos táp, a fene se tudja, minden rá van írva. AC input, DC output, 12 voltos tápegységekkel működik a dolog. Én nem lepődnék meg azon sem, hogy a 21 voltos tápegységekkel ugyanúgy működne ez a board, de hát inkább ne kockáztassunk. Jó, ezt már ismerhetjük a 1072-ből. És akkor itt az ominózus tápház, ami eltérés lehet. Esetleg a 1072, régebbi 1072 modellek és az új routerek között. Sajnos most volt szerencsénk egy ilyenhez, ahol tapasztaltunk eltérést, de a cseréje nem olyan nagy őrület, tehát ezt is néhány csavar tartja mindössze a helyén is kompatibilissá tehető. Ugye, ami érdekes lehet, az a 2 darab QSFP 28-as fiók, ahova bele lehet rakni ugye 100 gigás interfészt. Ez bizony saját kis hűtőbordával rendelkezik, tehát azt jelenti, hogy itt számíthatunk azért szignifikáns a hőmérséklet leadásra. Ez azért logikusnak is tűnik, hogyha belekerül egy single módusú, nehogy Isten DVD-en maradt. Is olyan, hogy a modulokat mind hűti. Így van, lefedi ezeket a 100 gigás interfészeket is. Tehát bizonyára fontos lesz majd az, hogy a ventilátorok jól működjenek. Nem véletlenül csinálták cserélhetőre őket. Ugye ezek a kis pici 4 centis ventilátorok amúgy is hajlamosabbak a szorulásra, esetleg a meghibásodásra. Ugye nagyon nagy fordulattal kell őket üzemeltetni ahhoz, hogy megfelelő mennyiségű levegőt szállítsanak. Nem véletlen, hogy rögtön 4 van belőle. Majd meglátjuk, hogy a router-OS hogy viselkedik és hogy menedzseri ezeket a ventilátorokat különböző környezeti körülmények között. Hát önmagában szerintem ez az, amit el tudunk mondani erről az eszközről, hiszen nagyon sok minden látnivaló nincs itten belül. Ruha nélkül. CPU, switch chip. És így egész jól látszik a CPU mellé föltermelt memória. Itt sorakoznak szépen sorba a memóriacsipek. Ja, sajnos azok nem cserélhetőek, tehát 16 gigával tudunk gazdálkodni. Így van. Tehát azt gondolom, hogy a 16 giga mind a routing tábla feldolgozásához, mondjuk egy full BGP tábla, sőt akár több full BGP táblának is illene beleférni. Egy kis testvérlapocska a ventilátorok szabályozásához, illetve nyilván azoknak a diagnosztizálására is. Úgy emlékszem, a weboldalon fent van a blokkvázlata ennek a rendszernek kompletten, és ott szépen megemlékeznek róla, hogy milyen diagnosztikai áramkörök kapcsolódnak itt, még ahhoz nyilván, amivel a táp feszültségét, a ventilátorok fordulatszámát, a ilyen külső-belső environment szenzorokat üzemelteti, méri a rendszer is. Gondolom annak megfelelően szabályozza majd a ventilátorok fordulatszámát. Viszont itt nem látok rajta. Vagy látok rajta? Mit nem? Speakert. Akkor ezzel nem fogunk tudni játszani Star Wars indulót. Ez egy nagy szívfájdalom, úgyhogy egyre több eszközről marad le. Nagyon
kényelmes volt. Az, bár nyilván talán a datacenterben sosem fogjuk hallani Igen, pittyegni a az routerünket, zajban. és abban se leszünk biztosak, hogy a miénk pittyeget. Szerintem ebben sincsen speaker. Abban biztos, hogy nincs, mert őt már beüzemeltük, és Igen, nem csipog. nem ad hangot. Talán tényleg ez lesz a trend. Mondjuk engem elsősorban a SATA csatlakozó végkifejlete érdekelne, hogy annak lesz-e valamilyen folyamánya itt, valamilyen más platform esetén. Szóval, hogy tetszenek? Ők voltak a CCR 2116. és a 2216-os, a drág nélkül. Sziasztok! Sziasztok!